Sziasztok, ez itt újra a TheVR, ez pedig nem más, mint a The Beginner's Guide második része. Nagyon tetszett nektek az előző részén láttam, legalábbis a like aránya az valami kegyetlen durva, nagyon szépen köszönöm srácok. Köszönöm, hogy jeleztétek, hogy nagyon bejön a cucc. Folytatjuk. Láttam, hogy sokakat zavar az, hogy közben fordítok, mert ők tudnak angolul. Bocs srácok, de én úgy gondolom, hogy sajnos még mindig többen vannak azok, akik nem tudnak angolul, és ők pedig nagyon örülnek annak, hogy egyáltalán elmagyarázom, hogy mi történik, úgyhogy tovább folytatjuk így ezt a dolgot. Eddig is fordítottuk a játékokat, ezután is ezt fogjuk tenni. Szóval itt hagytuk abba, ezen az internetes pályán úgymond, ahol elméletileg tudunk nótokat hagyni, de hogy? Nice room. Not. Szép szoba, mégsem. Szóval ezeket... So first off, I'm sure you can deduce this, but this game is not connected to the internet. Gondoltam. All of the notes that you're gonna see have been written by Coda. This was actually the first game of his that I ever played. This was shortly after I met him at a weekend game jam in Sacramento, where I grew up. I saw him working on this very level, and it was just so different from anything that anyone else was doing. So right away I was like, I have to be friends with this person. Mi a fene? In retrospect, I think I was probably a bit too pushy, trying to get his attention. I was over-enthusiastic. But he was very gracious about it and very patient with me. And I cooled off eventually. Oké, szóval Sacramento-ban találkozott egy Game Jam-en Koda-val pont ezen a mapon dolgozott és egyszer megőrült. Either way, to me they convey a sense of loneliness. I see this person who's filled with thoughts and feelings and beliefs and has no way to express them except as scattered and unheard voices in a game that wasn't meant to be played. Úristen srácok, a lényeg az, hogy Koda ezt mind in playing this game and seeing how alone Koda often felt, that we get to know him better and actually kind of connect with him. And I have to be honest with you, this idea is really seductive to me. That I could just play someone's game and see the voices in their head and get to know them better and have to do less of the messy in-person socializing. I could just get to know you through your work. I think this is why I always liked Koda's games so much, is because it felt like they let me have that connection. I felt as though he was inviting me personally into his world. And then I feel less lonely too. Jézus atyaég, mi a fele történik itt? Szóval ezt mind ő egymaga írta. Ó. De jó ég. Elég érdekes kis gondolatok ezek. Ilyen összevisszaságok. Ne hallgass a többi fejezésre. Nem vagyok biztonságban. Szóval azt a DV egyébként összességében, hogy valószínűleg az ilyen pályák mutatták meg azt Kodáról, hogy mennyire magányos. És ezzel a Game Jam-ben találkozott vele először, és ott függött rá teljesen Koda munkájára. Mi ez a sok sugdolózás? At the end of this level, we're going to see the puzzle again. And here, I'll tell you what I think the puzzle means. Igen? Each of these games represents an idea that was on Koda's mind at the time that he was making it. And the puzzle is a way of closing the door on a previous chapter of his life before moving on to the next one. In each of his games, after exploring a theme that, he might find difficult,
Koda can then place this puzzle that he knows has a reliable solution, he understands exactly how it works, and so it gives him a simple mechanism for moving on. Hú, ez a Koda, ez nagyon nem volt. Szóval a lényeg az, hogy azt mondta Davey, hogy ezeket a puzzle-öket minden pálya végére odarakja, és ez úgymond az életének egy részének a lezárása is. And because there's this dark area between the doors, a space between spaces, before you move on, you get to pause. Just for a moment, a few seconds to reflect on and let go of the events that led you here. To step back and connect the pieces together. To grasp at that elusive bigger picture. Nagyon durva. Nagyon durva, megőrülök. How do you leave? Ezt kérdeztem az elején, hogy lehet hagyni üzeneteket. És ez a sok írógép, meg itt van a lámpa. Are you there? You say something. Igen, itt vagyok. Beszélj, beszélj, beszélj. Beszélj, beszélj, beszélj. Hű! Ez egy elég érdekes pálya volt, a jó ég. Okay, this one is tough. Okay. It's gonna kind of just spin its own wheels for a few minutes. Hang with it. Ez egy nehéz feladat? Hát igen. Ez nagyon kemény. Ott egy kút. Ide be vagyunk zárva. Na megint valami nagy fasság lesz, én tudom. Érzem. Köröcskék. Igen. See, like, this is it. The whole game. And there's nothing that's particularly interesting about it. You just walk to the end of a hallway. Ott vagyunk itt, except for some reason, Koda gets really fixated on this prison that has all of this modern furniture. And I don't know why, but he decides he needs to revisit this prison. He's gonna start over, use the same assets, turn it into something else. Okay, cool. Here's version 2. Sokszor használta ezt a börtönszerű valamit. Tényleg, ja. Itt a második verzió. Milyen tárgy legyen a szoba közepén? Milyen bútor? És egyik se az. Legyen tévé. Oda rakott egy asztalt. Mi legyen a fal mellett? Egy hatalmas kép. Egy lóval. Szóval hiába mondnak bármit is, nem az történik. Legyen egy kicsit világosabb a szoba. Mi legyen? Soft LED ceiling. Úgy jó az lesz, ugye tök mindegy. Berakott egy kis lámpát, hát ez csodálatos. Legyen asztal. Kell egy asztal, de hát már van. Ki vagy te? Honnan csinál ezt? Itt egy asztal. There's a bit more to this one, but still it's not really communicating anything. It's kind of just weird for weirdness' sake. Miért? Ez miért jó? So okay, he throws it out and starts over. This time he comes at the prison idea from a different direction. Oké, most ugyanaz a téma lesz. Ebben a guide-ban megtudhatjuk, hogyan kell megszokni egy bármilyen börtönből. Kövesd az utasításokat. First click on this table. Ott a 3 pont. Mi ez a 3 pont? Menjünk oda a képhez. Igen.
Kapcsoljuk le a világítást? Jó, várjátok. Padlóvilágítás, floor lamp. Ez egészet, tehát ez hol van annak a kapcsolója? Koda! Hol van a kapcsolóját? Oh, go to the left side sofa. Move it over a little. Igen. Kicsit arra kell mozgatni. Most érünk hozzá a polcokhoz. Mit? Egy igazi börtönben most a szabad lennél. És most tér vissza, ahonnan kezdtél. Return, visszatérés. És ennyi. Oké. And of course, now the table is gone and you can't begin the chain of events to escape. Here's a version where there are no bars, but you can't actually get to the well. And then a version where the inside of the prison is the outside and the outside is the inside. Mi a szar? Let me just blink you real quick through a few more of these. I mean, he really unloaded on this prison idea. Okay, so rengeteg ilyen börtönszerű ötlete volt. I think it's awful to watch this. To see a person basically unraveling through their work. And for what? Like, at what point do you just go, maybe there are game ideas other than this prison that I could be working on? But Coda doesn't have that voice telling you to stop. That particular mechanism of defense against yourself. Without it, you just spiral. And so he keeps going and going and going and going and going, and then he hits on something. And he likes it. And that's it. He's done. He stops making prisons. Okay, so rengeteg This ilyet is the csinált, very aztán last egyszer csak version abba of the hagyta. prison game that he created. And the reason I think it works is that the prison is not actually in it. Nagyon sokat kísérletezett ezzel a börtön ötlettel, és aztán egyszer csak megtalálta a megoldást, és ez az. És utána nem csinált többet. És az érdekes, hogy ebben igaz, hogy nem is a játékban lesz a börtön. Legalábbis valami ilyesmit magyarázott Davy. Oké. És most mi történik? Kicsit nyugtalanító ez az egész, nem tudom, hogy vettük ezzel. Mi történik? Nem tudom mozgatni az egeret. Hello? Ki az? Hé, én vagyok az. Te vagyok. Miután kiszabadultam a börtönből. Miután kiszabadultál a börtönből. Mi van? Te én vagyok. Szóval te is bent ragadtál a börtönben? It's a conversation. And so this is what Coda wants, is to be able to talk to someone, to share what's on his mind, and to get some good advice from someone who knows. But the irony is that even in this scenario, you're still talking to yourself. You know, all of these games so far are Coda talking to himself. Ez igaz. Szóval Coda erre vágyott, hogy bárkivel megbeszélse a gondjait, és igaz, hogy szerint az összes játékban saját magaddal beszélgetsz. Mikor szabadultál ki? Hogyan fejtetted el? Mert azt mondtam, hogy már azt sem tudom milyen börtönben lenni. Nem is annyira rossz, az hidd el. Várj, te most én vagyok, akkor most te is kaptál egy hívást egy másik verziójú éntől? Ez jogos kérdés. Igen, kaptam egy hívást és így szabadultam ki. Mit mondott neked?
Igen, szóval beszéltek velem és ez kiszabadított. Hogy lehet az? Nem tudod, amíg ki nem jutottál, de komolyan mondom, működik. Oké, beszélek. Akkor beszéljünk. Igen. Addig itt leszek, amit csak szeretnék. I can see why he considers this a fitting conclusion to the prison games. After all of the obsession and frustration, just to be told by someone you can trust that things are going to be okay. Wouldn't that be nice? So what would it look like if Coda wanted to make a game about talking to someone other than himself? Szóval hogy néz ki az, amikor Coda valami olyan játékot csinál, amikor valaki mással kell beszélgetni? To me, this environment is meant to represent Coda's puzzle, with the two doors on either side and a dark transitional space between. Ez a szokásos Coda puzzle. Oh. Hello. Mi újság, Lin? Oké. Azért még jó, hogy itt vagyunk, mert ki kell akartani a házat. From previous games, including this new and improved chat system, which he started using from this point on. From here on out, he begins putting much more effort into the visual polish of his work, and this particular game took 2 months to create as a result. Sokkal jobban ráfeküdt a játékokra, Coda, ez már egy új chat rendszer. Sokkal jobban néznek ki most már a játékok. Ezt a játékot például 2 hónapig csináltam. Ne aggódj miattam. Itt leszek egész éjszaka. Először takarítsunk ki, aztán majd beszélgetünk, vagy hogy elkitáljuk, hogy mi legyen este. Mert azt mondom neki, hogy itt aludnék. Oké. Kész. Megcsináltam. Igen, megcsinálom az ágyat is. Ezt is megcsinálom, igen. Szeretsz takarító lenni? Hát... nem élvezem annyira, mint amennyire kellene. De amíg dolgozom, addig ilyen nyugodt vagyok. Mi van? Össze vannak, ja, kis párnák. Jó, igen. Valaki kiborított valamit? Ó. Ez is megvan. Micsoda? Mondjad! Igen... Nem árul el nekünk, valami titkot akart elárulni. Mindegy most már. Hülyeség volt. Jó, el is mosogatunk, szóval gyakorlatilag most mi vagyunk a takarítók? Vagy mi van most? Micsoda? Ez is kész. A könyveket is erre raktam. After the intense set of prison games, this house cleaning almost feels like cleansing. It's the moment after a particularly difficult or traumatic experience where you just need to let it sit and digest inside of you, and eventually cohere into something meaningful.
know that Coda really liked this. Ez kész. Of all of his work, actually, this was the only one that he called me up to ask me to come over and look at it. Okay, szóval... This was during a period of a few months where he was like grossly happy all the time. Oké, szóval ez volt az a játék, az egyetlen játék, amikor felhívta David Coda, hogy jöjjön át és nézze meg. És ebben az időszakban olyan boldog volt Coda. Ez tényleg elég vicces egyébként ez a játék. Walked around with a constant smile on his face. Nem hiszem el. Állandóan mosolygott, nagyon jó kedve volt. Szóval minden kezdett előre, megint mosogatunk. Tidying up. Hagyjál már! Igen, igen, igen. Oké, szóval azt akartam nekünk elmondani, hogy egy ház olyan, mint valakinek a lelke. Hogyha eleget gondoskodsz róla, akkor eleget gondoskodsz magadról is. Ha, elég fura hangzott ez tőlem. Hát ez elég fura, főleg, hogy most találkoztunk és ilyet mondasz. Na mindegy is, szóval... takarítás. Folytassuk. Most a könyveket szedd össze, légy szíves. Oké, ez egy szopatás. Most I'm glad he made this. I'm glad he found some peace. Kérdés. But, of course, it can't last. The music stops, your companion is gone, it's time to leave. The door at the top of the hill is now open as well. Again, you can't stay in the dark space for too long. You just can't. You have to keep moving. It's how you stay alive. Oké, szóval nem maradhatunk sokáig a sötét helyen, mert meghalunk. Most jön a következő dolog, ami most ez kinyílt ez az ajtó, miután hirtelen vége lett ott a házon minden, és itt egy lámpa. Which is the whole point of the puzzle doors, right? That sooner or later you have to pick up and move. Hol lett a puzzle ajtó, tényleg? I really thought that was the point of it. This one gets a bit goofy. Miért jött ide? Azért, hogy jobb legyen az életed? Vagy legyen egy jobb munkád? Vagy a kapcsolatodnak legyen lényege? Nem. Azért jött ide, hogy tökéletes legyél. Ezben a workshopon megtudod, hogy hogyan lehetsz tökéletes. Azt akarom, hogy az emberek az életedben azt gondolják, na ez igen, ez az ember egy jobb ember, mint én. Most így gondolsz az életedre? Oké, most mindennek elküld minket, leír minket. Hogyan lesz tökéletes, anélkül, hogy írsz azt, hogy tennél érte. Annyira egyszerű. Semmit nem kell tenni azért, hogy tökéletes legyél. Ez a lényeg. Hogyan tudom elérni úgy, hogy nem csinálok semmit? Mi a fene történik? Most én meg a tanár. You discover that your teacher is just as bigoted and afraid as you are. Oh, and also you can move around the classroom now. Szóval ezzel azt akartam szemléltetik oda, hogy a tanár is pontosan ugyanolyan, mint mi ott, aki ültünk a padban. Oké. Oké, szóval, hogyha küzdesz ezzel az egésszel, és próbálod megtalálni a megfelelő megoldást számodra, hogy hogyan legyél tökéletes, akkor rosszul csinálod. Egy dologra koncentrálj. Mi a legegyszerűbb és a legkönnyebb út? Nincs igazság. Nincs út.
Tedd azt, ami a legkönnyebb, a legegyszerűbb, és érezd, ami igaz. Semmi, senki. I feel like it's one of the most relatable experiences that you can have. To assume that some other person is perfect and totally fulfilled in every way, and completely miss all of the little flaws that make them painfully human. I think about this game a lot these days. Ez fura volt. Jó, az összes level fura amúgy. This one took a lot longer than all the others for Coda to make. It was 4 months between this and the last one. 4 That's hónap twice as long as it took him to make any other game before this. And it's not like it's particularly complex, so I remember I found that a little strange at the time. Oké, szóval ezt a játékot az előzőhöz képest 4 hónappal később adta ki Coda, vagyis készítette Coda, és furcsa te is, Divi, hogy miért tartott ez ilyen sokáig, mert egyébként ez annyira nem komplex. Stage. Színpad. Igen. Ó! Oké, az előadás megkezdődött. Ebben a jelenetben engem fogsz játszani. Oké, dőljünk neki ennek a falnak. Oké, maradj úgy. Egy terem végében ül egy profi fotós, aki állatokat szokott fotózni. A te álmod az, hogy állatokat fotóz. És itt a lehetőség, hogy tanulj valamit tőle. Mondj neki valamit. Hello. Hello, ennyi? Ez egy beszélgetés. Beszélni kell vele. Légy olyan, mint egy ember. Próbáld újra. Tetszel. Nem. Nem ezt mondanám neki. Totál el lett cseszve így a beszélgetés lényege. Én magabiztos voltam. Ott volt ez a pillanat, és magabiztos voltam. Ó! Mi a szar ez a sok? Oké, szóval ezek emberek. Ezek a kis szarok itt emberek. Most már beszélj vele újra. Biztosan sok munka volt eljutni odáig. Már megint elbaszod. Nem lehet ilyen személyes mondattal indítani. Ki akar próbálni valami újat? Ó. Menj le a színpadról. És már megint itt egy lámpa. Ó! Basszus! Esküszöm, beszartam! És megint bebörtönöztek minket. Na, ez már működik. The game ends with this eerie premonition of what's going to happen next in Coda's life. The solution to social anxiety, to fears of having to perform and having to chase success, the answer for Coda is to withdraw, to hide himself away. Which is what leads to scenarios like the stairs that slowed you down several games ago, where it just becomes harder and harder to access Coda's inner landscape because he keeps retreating. He just keeps backing away from possible connections to anyone other than himself. And to be honest, I didn't consider it very healthy when I first played this game. You know, it looked to me like he was trying to justify the idea of just disconnecting yourself from the world. And that wasn't what I wanted for him or for his games. Because I feel like a lot of his games are inviting me to connect with this person, to bring him closer. But what can you do? After this,
Koda went off and took another 5 months to make a new game. Hát ez nagyon érdekes volt most ez a szint. Oké, szóval a lényeg az, hogy nagyon furcsa, hogy Koda úgymond, hát ezzel gyakorlatilag sugallta nekünk azt, hogy ő egyszerűen nem bír kommunikálni az emberekkel. Legalábbis ez derült ki ebből a szintből, nem bír kommunikálni senkivel, és inkább magába zárkózik, és nem beszél senkivel. És szerintem felfoghatjuk egy ilyen, nem is tudom, szerintem egy csajjal próbált volna kommunikálni a Koda. Ha létezett, ha nem. Vagy ha létezik, ha nem. És neki ez nagyon nem jött össze, és szerintem ezután megint összetört legbelül. Lehet, hogy azért volt olyan jó kedve az előző játékokban. Ez furcsa. És újabb 5 hónap telt el, mire kiadott egy újabb játékot.